akkor most csak az emelje fel a hangját, aki úgy gondolja, hogy jó ez nekünk. Akkor most mondjatok véleményt erről az egész EU-féle dologról háromra, jó? Egy, kettő, három. Én, mert ugye tudjátok, népszavazás nem lehet, de nekünk nem lehet megtiltani, hogy mi ne kérdezzük meg az embereket, amelyre csak járunk, úgyhogy így van, szerintük is egy rakás szar. Mert hogy ugye beígérték nekünk mindenféle dolgokat, tényleg a Bécsben, a cukrászától kezdve mindent, de amivel a lelkünket elkezdték simogatni, az az volt, hogy látjátok, ezekért a szúzban húztak egy ilyen gúnhatát körénk, és most látjátok, jön az EU, és szabad átjárás van. Nem, mert nem így kellett volna megoldani. Úgy kellett volna megoldani, kedves Európa, ha már tényleg úgy gondoljátok, hogy valóban sárosak vagytok ebben a Trianon-féle borzalomban, akkor mondjátok azt nekünk, hogy visszakapjátok Felvidéket. Csapjátok vissza Erdélyt, ott van Kárpátalja, vigyétek, hiszen a tietek. Délvidék, Örvidék, ugye? Nem ezt mondták, nem. Pedig ez kellett volna. És akkor kiegyezhetünk volna, hogy ezt visszakapjuk, tehát még ez lett volna a tárgyalási alap. De nem. És hogyha visszamegyünk a történelembe, ugye 1921-ben, akkor, amikor a legutolsó darabot is lecsípte a kedves sógor a nyugati végekről, akkor elindult valahonnan minden a környékről Brunai Pál és Híjas Iván, és amerre ment, tegültek hozzá faluról, falura, városról, városra emberek. Nem volt egyenruhájuk, rongyosak voltak, de magyar szív dobogott bennük, és hogyha más nem tudtak kivívni, csak annyi, hogy Sopron és még 10 falu szavazhatott a holtartozásukról, ez már igenis a magyar történelemben valóban piros betűs ünnepnek kellene, hogy legyen. Ehelyett ugye, mint tudjuk, még mindig nem, hogy nem igazán lehet beszélni róluk. Na hát mi viszont igenis tiszteltünk előttük. Ha ha ha!